No, hát szeretettel köszöntök minden érdeklődőt. Ebben a mostani előadásban a modernizáció elméletekről fogok egy kicsit beszélni, és arról, hogy miért érdekli a szociológiát a modernitás vagy a modernizáció folyamata. Mik azok, amiket ki lehet nyerni belőlük, akár szűkebb szociológiai vizsgálódások számára, akár egy kicsit tágabb társadalmi reflexió számára, és igyekszem azt is fölvillantani nagyon röviden, hogy milyen veszélyeket hordoz magában az, hogyha mondjuk túlságosan belebonyolódunk ezekbe az elméletekbe. Mi az, amivel óvatosnak kell lenni, hogyha az ember ilyen kérdésekkel foglalkozik. Először egy kicsit arról, hogy hogyan keveredett bele a szociológia a modernitás elemzésébe. Ugye magának a szociológiának a kialakulása az bizonyos értelemben elválaszthatatlan a modernitásra adott önreflexiótól. És ezt a reflexiót, ezt a társadalmi gondolkodást, ugye, mint minden gondolkodás esetében ezúttal is valamilyen probléma az, ami beindította. Ugye mi volt ez a probléma? Először ezt érdemes egy kicsit azonosítanunk. Azt lehet mondani, hogy alapvetően egy feszültség volt az, egy feszültségnek a tapasztalata volt az, ami ezt a gondolkodást beindította, ami a felvilágosodás ígéretei és hát mondjuk így a korai kapitalizmus realitása közti feszültség két jellemezhető. Ugye mit jelent ez? Hát ez azt jelenti, hogy egyrészt a felvilágosodás gondolkodói azok alapvetően abba hittek, hogy egy racionálisabb és a racionalitásából fakadóan igazságosabb társadalmi berendezkedés az, ami egyre inkább megvalósulhat, hogyha meghaladjuk azokat a dogmákat, amik korábban irányították a társadalom életét. Ezzel szemben, ami ugye a hétköznapi tapasztalat volt, vagy ezzel együtt, hát ez egy más kérdés, nyilván árnyaltabban is lehet ezt közelíteni, az korábban nem látott nyomoró, korábban nem látott formája a szenvedésnek nagyon gyakran. Ugye hát itt a korai ipari társadalmakra kell gondolni. Ez volt tehát az a probléma, ami tulajdonképpen beindította azt a gondolkodást, hogy milyen is az a kor, amiben élünk. Miben más ez a kor, amiben élünk, attól, amilyenek a korábbi korok voltak. Na most természetesen egy ilyen kérdéshez sokféleképpen lehet közelíteni. Hát az első a megközelítés, amit mondjuk egy történelmi filozófiai megközelítésnek tekinthetünk, az alapvetően arra kérdez rá, hogy mi a változásnak a logikája, van-e valamilyen célja az emberi nem, vagy egy társadalom változásának, tart-e valamerre ez az egész történet. Ugye ezzel foglalkozik a történelmi filozófia. Kicsit más megközelítés az, ami mondjuk már jóval szociológiának tekinthető, hogy mik azok a sajátos társadalmi integrációk, vagy sajátos strukturális jellemzők, amik mondjuk a mai társadalmat jellemzik, és amik mondjuk megkülönböztetik őt korábbi korok társadalmától. És még ennek az egésznek a lehetőségtere, milyen lehetne, mihez képest ilyen ez az integráció, amilyen. Ugye ez már egy kimondottan szociológiai kérdés. Természetesen mindezekkel kapcsolatban elkerülhetetlenül megjelennek normatív problémák. És ugye mi az, ami jó iránya mondjuk a változásnak? Mikor tart jó irányba a történelem? Vagy mikor tart rossz irányba? Mi az, ami emancipatórikus vagy patológikus társadalmi integrációs formának tekintető? Ugye emancipáció, mint felszabadulás, a társadalmi patológiák azok pedig mint valamilyen társadalmi problémák vagy szenvedéseknek a feltárása. Ez az a hármas megközelítés, amiben tulajdonképpen a klasszikus szociológiák elkezdtek mozogni, Comte-tól kezdődően, még akár Marx is megemlíthető, mint a szociológiai előzmény, és Durkheim és Weber is egyaránt tulajdonképpen ezekkel a kérdésekkel nagyon sokat foglalkozott, és ezek azok a kérdések, ezek azok a megközelítések, amikkel a kortárs modernizáció elméletek is valamilyen módon szembe kell, hogy nézzenek. Lássunk egy-két példát, jó? Mielőtt aztán általánosabb szintre áttérnénk. Ugye az első két példa, akit hoztak, két alapítója, Emil Durkheim és Max Weber, ugye nagyon különbözőképpen értelmezi ezek mentén, a felvetések mentén adható válaszokat. Hogyha a logikára kérdezünk rá, a modernizáció logikára, akkor Durkheim azt mondhatjuk, hogy egyfajta funkcionális differenciálásról beszéltünk, vagyis arról beszéltünk, hogy egyre jobban kialakulnak a specifikus szerepek, feladatok, amiket különböző társadalmi aktorok töltenek be, és ezeknek a különböző társadalmi szerep
ezeknek az összekapcsolódásaként, ezeknek az egymásra utaltságából jön létre valamilyen új társadalomszerveződési forma. Természetesen ugye ezt fejezi ki a mechanikus és az organikus szolidaritás közti megkülönböztetés, ahol a mechanikus az azt jelenti, hogy ugyanolyan szerepet betöltő részek jelennek meg, ez az, ami a korábbi társadalmakra jellemző. A modernitásnál helyett az jellemző, hogy a különböző feladatokra specifikálódó társadalmi egységek alkotnak egy organikus szerves egységet. Most természetesen ennek a modernizációs folyamatnak történetében egyáltalán megkülönböztethetőek a problematikus aspektusai, és azok a tendenciák, amik mondjuk egyfajta pozitív fejleménynek tekinthetők. Ugye, amit már a leghíresebb fogalom Dürkheim kapcsán, az anómia. Az anomikus munkamegosztás, ahogy mondjuk a munkamegosztásról című könyvben beszél erről, vagy az öngyilkosságban is. Ez nyilván visszatér az anómia, ami valamilyen értelemben a normáknak a meggyengülését jelenti. És ugye a normáknak a meggyengülése hogyan következhet ebből az újfajta integrációs formátumból? Pontosan azért következik ebből, mert nagyon sokféle normativitás jön létre onnantól kezdve, hogy sokféle feladatot specifikálódnak rá az emberek. Ugyanakkor a munkamegosztás az mindenképp egy lehetőséget rejt magába, egy olyan lehetőséget, ami egyrészt a kollektív tudathoz képest az individualitásnak egy nagyobb mozgásterét jelöli ki, másrészt pedig nyilván egy hatékonyabb termelési lehetőséget rejt magába. Ugye a hatékonyság ez Webert is nagyon foglalkoztatja. Ugyanakkor ő nagyon máshogy fogja meg azt a központi szálat, ami a modernizációnak a szervező elveként lehetne tekinteni, ő a racionalizálódásnak a folyamatát emeli ki, ami természetesen nem azt jelenti, hogy egyre okosabbak lennének az emberek, hanem sokkal inkább azt jelenti, hogy egyre több aspektusára reflektálnak tulajdonképpen a saját cselekvéseiknek. Nem egyszerűen a célokra, vagy az eszközökre, hanem a normákra is, hanem az értékkörnyezetre, amiben végrehajtják a cselekvéseket. És talán még fontosabb, a mellékkövetkezményeket is megpróbálják számba venni a cselekvések során. És ennek a cselekvő perspektívának tulajdonképpen, ennek a beállításnak a expanziója, elterjedése az, amit Weber tulajdonképpen racionalizálódásként írná. Most egy ilyen racionalizálódó társadalomnak az integrációs sajátosságai is átalakulnak. Ugye tradicionális, karizmatikus vagy bürokratikus legitimitásról beszél Weber, és ezek között is egyfajta racionalitási hierarchia állítható föl, abban az értelemben, hogy egy bürokratikus legitimáció az sokkal inkább a racionális belátáson alapul, mint egy elsősorban affektív, érzelmi vonzalon alapuló karizmatikus, vagy a hagyományok puszta követésen alapuló tradicionális beállítódás. De most mi az a veszély, amit egy ilyen folyamat magában lehet Weber szerint? Hát itt elsősorban az értelemvesztésnek a folyamatát lehet megadni. Ugye amellett, hogy egyre racionálisabbak vagyunk a hétköznapi cselekvések technikai aspektusát illetően, egyre jobban tudjuk végrehajtani azokat a feladatokat, amikre szükségük van, és ebben az értelemben egyre termelékenyebb és hatékonyabbak a cselekvéseink, ugye ez lenne a pozitív oldala a mérlegnek. Amellett ugye egyre inkább elvész az a képesség, hogy az egésznek az értelmére rákérdezzünk. Ugye föloldódik tulajdonképpen a részkérdéseknek a specifikus, tudományos megválaszolására az a kapacitás, ami korábban sokkal szervesebb részét képezte az élet értelmére való kérdések válaszakért. Lássuk mindez, hogy jelenik meg kortárs elméletekben. Ugye Habermasnál részben folytatásra kerül a Weberi projekt, ugye ő is racionalizálódásról beszél, de ő nem abban a beszűkített technikai, instrumentális, gazdasági racionalitásra gondol, amire Weber. Ő sokkal inkább arra gondol, hogy van a modernizációban egy olyan tendencia, hogy egyre több világra vonatkozó ismeretünk, egyre több valóság értelmezésünk, az kritikailag megvitatható és megvitatandó tartalommá válik, és ebben az értelemben nyitottá válik tulajdonképpen arra, hogy közösen megvitassuk, és kitegyük a közös vitáknak a próbájának. Ez az, amit ő tulajdonképpen a kommunikatív racionalizálódásnak nevez. De most emellett, vagy erre ráépülve jön létre tulajdonképpen az a lehetőség, hogy olyan általánosított kommunikációs médiumok jelenjenek meg,
amiket nem kell az adott cselekvés helyzetben újra és újra megvitatni, legitimálni, hanem automatizmusként tudnak működni. Ugye jobb példák erre mondjuk a jognak a működés. Ugye a jogot sem kell mindig újra és újra megvitatni, hanem nyilván van egy szakértői rendszer, ami ezt folyamatosan felülvizsgálja, és eznek a változtatásait kezeli, de maga a jog az képes arra, hogy tulajdonképpen normatív kérdések esetében, hogyha egy normatív kérdéssel fordulunk hozzá, akkor egy automatikus, kvázi automatikus választ adjon erre. Ez mindenképp a rendszereknek a differenciálódása, ami egy párhuzamos folyamat tulajdonképpen az életvilág racionalizálására, és nem független attól. Na most ez az, ami kijelöli a patológikus és emancipatórikus és a pozitív és negatív tendenciáknak a horizontját is. Ugye mindenképp az egy nagy lehetőség, hogy egyre kevesebb dogmatikus jelentéssel kell megszervezni a hétköznapjainkat. Egyre kevésbé hatalmi szó az, ami a társas viszonyokat szervezi, és ez az, amit a kommunikatív racionalizálódás ígér. Ez mindenképp egy nagy lehetőség a társadalmak számára. Ugyanakkor az egy nagyon fontos veszély, hogy ez a kommunikatív racionalizálódás, ez ki van téve tulajdonképpen olyan gyarmatosító folyamatoknak, amik elsősorban a kommunikatív racionalizálódás által lehetővé tett rendszereknek, társadalmi nagy alrendszerek kialakulásának a következménye. Ugye mire kell itt gondolni? Ugye onnantól kezdve, hogy kialakul egy önálló jogi rend, mondjuk, onnantól kezdve egyre több kérdés, a jog, normatív kérdés, az a jog által egy eleve meghatározott pályán kerül eldöntésre. És innentől kezdve egyre kevesebb beleszólása lesz tulajdonképpen a hétköznapi cselekvőknek a normatív kérdések mérlegelésébe. És ez az, ami tulajdonképpen végső soron egy paradox tendencia, miközben egyre nagyobb kommunikatív potenciálja gyűlik fel a hétköznapi cselekvőknek, egyre kisebb tere van ezt a kommunikatív potenciált a közös szabályok újraértelmezésé véget hasznosítani. Úgyhogy ez egy nagy probléma. Lássuk egy kicsit Giddest, aki nagyon más irányból közelít ezekhez a kérdésekhez. Ő nála alapvetően a modernizáció logikáját az a strukturáció folyamattal fejezi ki, ami egy kölcsönös körforgás tulajdonképpen cselekvők és interakciók között, ami egy kölcsönös reflexivitást foglal magába. A cselekvők is megpróbálnak reflektálni tulajdonképpen a környezetükre és önmagukra is, miközben az intézmények is folyamatosan próbálnak reflektálni azokra a cselekvőkre, akik ugye hozzájuk fordulnak, és az intézményi környezetükre, és ebből a kölcsönös reflexióból van egy folyamatos igazodási, adaptálódási folyamat. Na most ebben a folyamatos igazodásban mi az, ami háttérbe szorul, elvész, veszélybe kerül, mi az, ami előtérbe kerül és lehetőségé válik. Hát ugye maga a reflexivitás, ez mindenképpen nagy lehetőség. Nagy lehetőség arra, hogy azokat a dolgokat, amiket magától értetődőnek gondolunk, azokat mind potenciálisan megváltoztathatót lássuk. Ugye ez akkor különösen fontos, hogyha mondjuk az a körülöttünk lévő világ az nem feltétlenül egy kényelmes életet biztosít számunkra, hogyha problémáink vannak. Ugye nagyon más az, hogyha a problémáinkat magától értetődőnek és szükségszerűnek fogjuk fel, vagy megváltoztathatóként. És ez a társadalmi eredetű problémák esetében egy kulcskérdés. Tudunk-e úgy tekinteni a társadalmi igazságtalanságokra, tudunk-e úgy tekinteni a társadalmi okokra visszavezethető szenvedésekre, mint nem szükségszerűre. Ugye ez az, ami kell ahhoz, hogy megpróbáljuk megváltoztatni őket. De ezért a reflexivitás egy hatalmas potenciál. Ugyanakkor az, hogy a reflexivitás egyre jobban kitágul, egyre több területre kiterjed, az magában hordoz bizonyos problémákat. És ugye az embernek van egy igénye, amit Giddens úgy fejez ki, hogy egy ontológiai biztonság iránti igénye. Akkor tudja magát otthonosan érezni a világban, hogyha bizonyos értelemben kiszámíthatóak a hétköznapjai, hogyha nem kell mindenem mindig elgondolkodnia, hanem vannak magától értetődőség. És ez egy nagyon fontos peremfeltétele tulajdonképpen az emberi létezésnek. Na most a folyamatosan megnövekvő reflexiós igény, az pontosan ezt az ontológiai biztonságot ássa alá. Hasonlóképpen az, hogy folyamatosan ugye mindenen el kell gondolkozni, az identitást is megkérdőjelezi, kérdésessé teszi, olyas valamivé alakítja, amit nem eleve kapunk, amit nem szükségszerűen elsajátítunk, belsőítezünk, amit nekünk kell formálni, kialakítani,
És ennek bizony megvannak a maga nehézségei is. Jó, most miután áttekintettünk egy-két klasszikus és modern elméletet, egy kicsit pár gondolatot arról mondjuk, hogy miben segítenek nekünk ezek az elméletek. Ugye ezek nagyon különböző perspektívákat villantanak fel. Különböző perspektívákat villantanak fel arra vonatkozóan, hogy mi az, ami tulajdonképpen lehetséges ma, abban a korban, amiben élünk. Mik azok a problémák, amik ma tulajdonképpen központi jelentőségűek, és ezek hogyan kapcsolódnak egymáshoz. Ebben az értelemben egy hatalmas reflexív potenciál van tulajdonképpen a modernizáció elméletekben, ami szűkebb szociológián túlmutat abban az értelemben, hogy egy társadalom kollektív identitásának a meghatározásában. Ezek nagyon fontos szerepet töltetnek be. Ugye arra a kérdésre, hogy mik is vagyunk mi az, amit tehetünk, és hogyan tehetjük, mik a mi problémáink, és mit tehetünk ezek ellen. Bizonyos értelemben ezek a nagyon általános szintre emelkedő elméletek tudnak valamilyen fajta válaszokat kínálni. Most emellett, hogy van egy ilyen tágabb társadalmi vagy nyilvánosságbeli tétje a modernizáció elméleteknek, nyilván van egy nagyon fontos szociológiai, szűkebb szakmai tétje. Ugye a szociológiának, ezt Max Webertől tudjuk nagyon jól, az értékvonatkoztatás az egy központi kérdése. Egy olyan kérdés, amit nem tud eltekinteni. Ezekre a kérdésekre alapvetően akkor tudok válaszolni, hogyha egy modernizáció elméleti szintre is eljutunk, és megpróbáljuk a normatív bázist ezen a szinten, ezen az általános szinten valahogy megvilágítani, megalapozni. A modernizáció elméletek továbbá téteket adnak a hétköznapi szociológiai empirikus vizsgálódásoknak. Hogyha én megfigyelek valahol egy tendenciát, akár mondjuk egy egyenlőtlenségi kérdést, akár valami társadalmi szervezeteknek a működését, az, hogy mi a tétje annak, hogy itt mondjuk racionálisan működik a szervezet, ott meg nem, azt akkor fogom tudni megadni, hogyha egy ilyen általánosabb szintre is föl tudom vinni, be tudom kapcsolni a kérdést. Ebben az értelemben orientálja is az empirikus kutatásokat a modernizáció elmélet, kijelöl a kérdéseket, amiket érdemes vizsgálni, amikre külön érdemes rá fókuszálni, és azután ezeket a különböző empirikus vizsgálásokat, amik különböző területeken folyhatnak, ezeket egy egységes elméleti keretbe tudja elhelyezni. Ugye ebben az értelemben van egyfajta meta-elméleti szerepe a modernizáció elméleteknek. Most ez ugyanakkor nem jelenti azt, hogy ne lennének bizonyos csapdái is a modernizáció elméleteknek, mely csapdákat egyébként a modernizáció elméletekkel szemben gyanakvó, vagy azzal szemben kritikus szerzők nagyon gyakran ugye kihangsúlyoznak, és néha még talán túl is hangsúlyoznak. Ugye egy ilyen csapda mindenképp az egyfajta redukcionizmusnak a csapdája. Az, hogy tulajdonképpen dogmatikussá válik maga a modernizációra vonatkozó képzetünk, mondjuk kiragadunk egy tendenciát, hogy legyen az a racionalizálás vagy a differenciálozás, és mindent erre az egy tendenciára akarunk visszavezetni, hogy a társadalomban történik. Hát ez oldatlanul problémákat vezet, mert egyrészt, ahogy pusztán csak maguk az elméleteknek a sokfélesége mutatja, sokféle tendencia van, és ezekről mind egyidejűleg kell valamit gondolni. Ezért, hogyha egyet kijelölünk, és mindent abba megpróbálunk belegyömöszölni, magyarázni, akkor az oldatlanul félreviszi tulajdonképpen a reflexivitásnak a folyamatát és a kollektív identitás képződésének a folyamatát is. Hasonlóképpen egy-egy elméletnek az abszolutizálása az a dogmatikus gondolkodásnak a lehetőségét rejti magában. És ebben az értelemben egyfajta eltúlzása, egyfajta reflexió torzító hatása figyelhető meg ezeknek. Amit a szociológiai vizsgálódásban kicsit másfajta csapdákat vett magában a modernizáció elmélet. Ugye az egyik nagyon fontos probléma az, hogyha mi megpróbáljuk ezeket a modernizáció elméleteket igazolni az empirikus kutatásokkal. Ugye, hogyha egyszerűen azt próbáljuk megcsinálni, hogy megnézzünk valamilyen empirikus kérdést, és akkor van valamilyen elméleti keretünk, és akkor azt próbáljuk megmutatni, hogy na lám, itt is ez és ez zajlik. Ez nem jó, az nem jó, hogyha bezárja tulajdonképpen a vizsgálódásnak a terét az elmélet. Sokkal inkább nyitnia kell azt, és nem pedig az elmélet önigazolására felhasználni. Nagyon fontos további probléma az, hogy ugye a modernizáció elméletek pont emiatt a kettős beágyazottsága, pont amiatt, hogy egyszerre szól valamilyen értelemben a közös identitásunkról, és egyszerre próbál kötődni az empirikus kutatásokhoz, van egy nagyon fontos
keveredési veszélye, az, amit Weber úgy lehet megfogalmazni, hogy a társadalom tudomány és a társadalom politikai szintnek a keveredése. Ugye hát itt megint csak ébernek kell lennie a kutatónak, hogy világosan külön válassza azokat a megszólalásait, amiket az előbbi vagy az utóbbi kategóriába esnek. És amit még meg kell említeni, az az, hogy ezek a modernizáció elméletek, ezek ugye minden esetben vakfoltokkal vannak megterhelve. Vakfoltokkal vannak megterhelve azt jelenti, hogy azáltal, hogy ráfókuszálnak valamilyen kérdésre, azáltal, hogy kiemelnek valamilyen integrációs formát, amivel foglalkozni akarnak, azáltal szükségszerűen háttérbe szorítanak más integrációs formákat, és ebben az értelemben azokat a tendenciákat legyenek azok már emancipatórikusok vagy patológikusok, amik abból az integrációs formából fakadnak. Ugye erre nagyon kell vigyázni, hogy ezeket minél jobban kiküszöbölje az ember. Alapvetően ezt szerettem volna elmondani, néhány irodalmat is ajánlok még az érdeklődőknek. Köszönöm szépen a figyelmet!